Tehát Orbán Viktor Németországban azt mondta, hogy összességében a magyar igazságszolgáltatás demokratikusabb, mint a német vagy az osztrák. Magyar György a vendégem, jó estét kívánok! Kedi Csokorom, jó estét kívánok! Az, hogy milyen a magyar igazságszolgáltatás és mennyire demokratikus, azt már sokszor sok vendéggel megbeszéltük, most is azért még erre is rátérünk, de akkor beszéljünk már erről az antidemokratikus német igazságszolgáltatásról. Önnek a szakmájában nyilván az is beletartozik, hogy más országok demokratikus vagy antidemokratikus igazságszolgáltatását ismerje? Hát való igaz, láttam én már Németországban készült vádiratot, olvastam már Németországban elkészült ítéletet, és azt kell mondjam, hogy azok szakmailag valami csodák. Olyanok, mint egy tudományos szakmai munka. De nem ettől függ egy igazságszolgáltatás demokratikus léte. Arra mondom, hogy van minősége az ottani tevékenységnek, az ittelinek is biztos van, és ha nem lenne a magyar igazságszolgáltatás ennyire túlterhelt, és nem szorulna ennyi változtatásra, akkor talán mi is tudnánk ilyen gyönyörű produktumokat letenni az asztalra. Na de maga a rendszer és annak felépítése, itt ugye nyilván arra utalt a miniszterelnök. Azt mondta a miniszterelnök úr, és nyilvánvalóan hozzátette, hogy ez az ő álláspontja, amit nem kell feltétlenül mindannyiunknak elfogadni. Az a szép, ugye, hogy az álláspontok azok eltérhetnek egymástól. Azt is mondani kell, hogy ez a Bayerischer Rundfunkban hangzott el, német viszonyok között és német relációban. Nem vitás, az a tény megállapítás, hogy ott kormány alá van rendelve az igazságszolgáltatás bizonyos részelemei, egy igazságügy miniszter felügyeli ezt a rendszert, de ettől még ennek ott megvan a kultúrája, és megvannak a fékek is, azok az egyensúlyok, amik nem teszik lehetővé, hogy egy igazságügyminiszter olyan hatalommal rendelkezzen, mint ahogy most sikerült itt nekünk az OBA elnökeit feljogosítani. Igen, tehát hogy a miniszterelnök valóban megindokolta, hogy miért tartja demokratikusabbnak a magyar igazságszolgáltatás rendszerét, mert Németországban, ahogy ön is említette, kormány alá van rendelve, nálunk pedig a parlament alá. Most ez azért sok-sok esetben ez az indoklás már előkerült, de egy kétharmados többséggel rendelkező kormány esetében, azt gondolom, hogy kicsit ilyen csalóka a kép arról beszélni, hogy ez teljesen más, mintha egy kormányról beszélnénk. Kétharmadnál csalóka a kép. Szép szó a csalóka, ezért mondtam én azt, hogy az álláspontok eltérhetnek egymástól. Én nem vagyok olyan nyugodt. Németország a II. Világháború után bizonyos dolgokat megtanult, egy életre megtanulta, most erre nem térnék ki. És ebből fakadóan azt hiszem, hogy nincs a demokráciájával komoly problematika. Ha lenne az ottani demokráciával komoly gond, akkor ez a bizonyos Velencei Bizottság őket vizsgálná, és az ő tevékenységüket kritizálná. Én nekem úgy tűnik, hogy inkább ezt most a miénkkel teszi. Na de nekem is így tűnik, csak hát erre is mindig megvan a válasz, hogy mert minket így kipécéztek, és minket most szándékosan különböző gazdasági érdekkörök, uszítása és nem tudom micsodája ennek következtében vizsgál minket mindenki, meg kritizál minket ennek mindenki. Ennek nagy a valószínűsége, de kicsi a valóságtartalma. Fordítva ez ugyanazt jelenti. Azt akarom ebben mondani, hogy mi azért önként beléptünk egy Európai Unióba, tagjai vagyunk, hangsúlyozom, önként tagjai vagyunk az Európa Tanácsnak is, aminek a Velencei Bizottság egy nagyon fontos jogi tartalmú, demokráciát vizsgáló jogi bizottsága, és mi ezt önként vállaltuk, és én azt olvastam, felkészülve erre a mai kis beszélgetésünkre, hogy még soha nem fordult elő, hogy egy folyamatban lévő tagállammal összefüggésben vizsgálatot kellett elrendelni, és kilátásba helyezni egy monitoringot, amit, egy folyamatban lévő tagállammal, tehát hogy egy tagállammal szemben. Amelyik már folyamatban nem belépni kíván, mert akart belépni Belorusszia, akart annak idején belépni, teljes jogú tagállammal akart szemben belépni néhány volt szovjet tagállam, és akkor el kellett rendelni, meg néhány balkáni, el kellett rendelni annak vizsgáltatást, hogy elég demokratikus az igazságszolgáltatási rendszeretek, kedves belépni szándékozók. Tehát az nem fordult még elő, hogy már rég bent lévő rendszerét utóbb vizsgálni kényszerülnek. Ez nagyon-nagyon rossz jel. Viszont
kompromisszumkészek vagyunk, és bár mindig megkapjuk a kommunikáció egyik része, hogy arról szól, hogy mindig megkapják azok, akik kritizálnak minket, hogy őket ezek és ezek uszították, és az a baj mi velünk, hogy itt nagy változtatások vannak, és nyilván mások irigykednek is emiatt a nagy változtatások miatt. De mi kompromisszumkészek vagyunk, írtunk a Velencei Bizottságnak is. Aztán ma nyilatkozott annak szóvivője, hogy ezek szimbolikus változtatások, tehát a törvénymódosítási javaslatait, amit múlt héten benyújtott a kormány, azt ők nem fogadják el, nem elegendőek. Olvastam én is azokat a kifogásokat, hogy 122 pontban sikerült megfogalmazni a Velencei Bizottságnak azokat a kis észrevételeket, amelyek például a túlhatalomra, vagy arra vonatkoznak, amiről mi már itt a műsorban korábban beszéltünk, hogy hogy lehet az, hogy egy legfőbb ügyész, vagy egy ilyen fontosan kinevezett legfőbb bíró rendelkezhet arról, hogy az állampolgárok ügyét hol és milyen körülmények között vizsgálja meg egy bíróság, magyarul alkotmányos alapjogokat sértve nincs meg a törvény előtti egyenlőség, nincsenek meg az embereknek a jogaik a törvényes bíráikhoz, mert a főhatalmak megmondhatják, hogy kinek az ügyét hova viszik és miért. Na most ilyen még sehol nem fordult elő, ezért aztán nem kell csodálkozni, ha 122 pontban észrevételeket tesz egy velencei bizottság, amely erre van kitalálva. De válaszoltunk, és ez se elegendő, az a nagy baj. A válaszaink szoftosak egy picit, hogy így fejezzem ki magam, nem elég erősek, igencsak megkerülősek, például olyan választ olvastam, hát jó, hát akkor majd azt fogjuk csinálni, hogy véleményezheti az éppen mai napon fölállt tanács, ugye, az Országos Bírói Tanács, az Országos Bírói Hivatal elnökének döntését, ilyen áthelyezési, meg egyéb ügyekben. És tessék mondani, ha megvan a döntés, akkor mit fogunk véleményezni, és attól milyen eredményt fogunk várni. Tehát ezek én szerintem ilyen homokszórós, kicsit ilyen parasztvakítós gondolkodásformák. Pont a mai a bírói tanács megalakulásán mondta az Handó Tünde, hogy nem ő helyez át ügyeket, tehát ezt visszautasította, ezt a kritikát és ezt a vádat, hanem a hivatal. Én nekem az a rossz hírem, hogy ezt a jogkört ő kapta meg, és én olvastam azt a jogszabályt, az alkotmányt hatályba léptető rendelkezéseket, átmeneti rendelkezésnek hívjuk, ilyen se volt még a világtörténetben, de nekünk ilyenünk is van, átmeneti rendelkezésünk is van, amely kifejezetten ezt a jogkört odaadta vádemelésig a legfőbb ügyésznek, méghozzá ilyen fontos jogszabályba foglaltan, és odaadta ezt a jogkört az elnök asszonynak, nem másnak, neki. Tehát, hogyha itt mi meg akarunk felelni a Velencei Bizottság kritikájának, véleményének és észrevételeinek, akkor nem kell más tennünk szokásunkhoz híven, mint az alkotmányt hatályba lépő rendelkezéseket módosítani a kis szokásos kétharmadunkkal, ahogy tettük ezt a korábbi időszakban is. Határozottan jelentem ki még mindig most is, hogy nem ezeket a változtatásokat kell nekünk elsőrangúan figyelni. Azt kell néznünk, hogy sikerül-e az igazságszolgáltatást hatékonyabbá tenni, tudunk-e pénzt, paripát és fegyvert adni ahhoz, hogy a működésük jó legyen, megfelelő legyen, és a nézőknek és a közönségnek az legyen az érzésük, hogyha ők az igazságszolgáltatáshoz kényszerülnek fordulni, akkor olyan igazságos ítéletek születnek, amelyek nem befolyásoltak, és még a látszata sincs meg annak, hogy nem független a bíróság, és nem pártatlan a bíróság. Mert itt a látszat is nagyon sokat ront, az biztos. Mindenesetre, hogy most kinél van a labda, ismét a Velencei Bizottságnál, vagy ismét a kormánynál, én azt már eldöntetésem sem tudom. Hát ez a híresség. De itt pattog, igen, egy darabig még. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm. Önöknek is köszönöm. Egész heti figyelmüket, találkozunk legközelebb hétfő este 19:25-től. Viszontlátásra.